Ott a üdítő, igyatok. Na, sziasztok gyerekek. Bátyja itt van ismét. Megosztom már az aspiráló, halljak meg egy párszor, hagyd szóljon. Aspiráló. Na nézzetek, Mácsi! Andó lakatos, rendon. Megpörgette a Koni, halljak már melegen. Jó. Melyik a térdától, a musztikájól? Enyémmel. Jó, a musztik azt felteszem. Én feltettem volna. Nekem küld már a videót. Na, Mácsi. Fent is vagy cigány? Ó, 70 kilósan. A Youtube-on mondom. Ja, tehát akkor kezdtem. Nem ott. Velem. Vele, Ott van cigány a feleséged a vonalban, azt nem mutogassál. Jó van. Ott van a... Hol van? Itt van-e? Megyek azt, hogy nem sokára. Na, mi a helyzet, gyerekek? Sziasztok, sziasztok! Is ki? Elfáradott azért, kimelegedett. Tényleg meleg van. Egy komoly edzések vannak itt, halljak meg fél egykor. Mutasd a telefont. Tiédet. Ott van. Hol? Ott van a töltő. Na. Pörögnek a kezek, gyerekek, pörögnek a kezek. Mi a kódot? 78945. 7, 8, 9. Na. Pörögnek a kezek, gyerekek. Beérődik! Pörögnek. Ki az? Úgy mondom neked, hogy Joshua. Gyerekek. Lehet, te megadjál. Hát mi adjál? Meg vagytok vadulva, pörögnek. Basszájba! Na gyerekek, most már nem... Most ha valami van, úgy mondom nektek, hogy csak így csinálok, hogy... Kap már! Köcsög! Jó volt, csak eltörte a kezemet, nagyokat ütött, bazd meg. Elmegyünk kajázni? Menjünk. Kajázni? Addig én lájvozok. Várjunk, jövünk mindjárt. Ha egy cigit nehogy itt hagyjál, minek? Koni, a telefonod. Vigyázz. Jövök mindjárt. De gyertek vissza, addig ott a telefonod is. Jövök cigát. Na gyertek vissza. Mit neked mi kell? Akkor nem kell semmi. Hát sajtúrja, vagy Nekem nem kell semmi. Nem kell semmi. Neked mi kell? Nem kell semmi közben. Egy fagyi, csak is fagyi. csak is. Ja, de adj a kocsit le, csétek. Amolvink is, nem? Tényleg... Játszom még? Kártyázó, nem? Ja. Jó, Vagy... Ne, hagyja, nem kell. Várjál, mit akartam. Sziasztok gyerekek, lelőtték a live-omat. Kezemet a Koni eltörte. Gyere már vissza, itt az Aleš, köszön neked. Szia Aleska, testvérem, szia! Elhiszem a telefont, közben nézem. Vigyázz. Mit akarok? Gyertek vissza, Koni! Jövök, te gyere! Na, DJ Puma. Mi van a Károly bosszal? Mulatnak a cigányok. Mi van, Aleš testvérem? Csukd már be az ajtót. Koni le akart engem vágni, csak nem bírt, az a baj. Hát nem tudtátok, hogy én vagyok a Fire király? Várjál.
te várjál. Sziasztok gyerekek, itt Károly Boss a vonalba újra. Mi van, öcsém? Horváth Béla? Tiszteletem, Horváth Béla, igen. Személyesen. Helyettese vagyok, testvérem. Miben tudok neked segíteni? Lakatos Brandon. Mi van, öcsém? Szatyó Patalló. Szia Norbi testvérem, szia kollega! Hollózódtál, legyél te is! Elmentek már fiúk, csak átjöttek hozzám egy pár percre. Mentek be a városba mulatni. Nagy beszegedésekben vagyok, az asszonnyal. Unatási van. Átjöttek kártyázni, testvérem, úgy mondom neked. Átjött a Barna kártyázni, azt hitte, hogy levág. És nem tudta, hogy kihez jött. Az volt a baj, testvérem, hogy nem tudta, hogy kihez jött. Pénzzel jött, pénz nélkül ment. Gyerekek, kártyába? Hát, nálam? Senki. Senki nem rúg labdába, öcsém. Szép vagy, vágják a szőrödet. Téged meg tegyenek a palotai temetőbe be, hogy átkozódsz hajnalokba. Te csorró. Mennyit nyertem, várjál. Colintól elnyertem 50-et. 55-öt, bocsánat. A Barnuskától elnyertem 10, 20, 30, 40, 50-et. Gyerekek, 1 kiló. Gyorsba. Mit játszottunk, nyények? Fájert. Nyertem 110 000-et. Gyerekek, ha valaki kártyázni akar, szóljatok nekem. Gyertek.